Rengeteg kalóriát égetsz el, intenzív kardioedzést végzel, miközben nem zihálsz, és nem okozol fájdalmat magadnak. A lelked megnyugszik, a tested áramlik. A NIA holisztikus body-mind edzésprogram. Intenzív, energiával teli edzés. A NIA mindaz, amit szeretni lehet a mozgásban, és szeretni lehet önmagunkban. A NIA megváltoztatta az életem, átformálta a testem, és segít közel kerülni saját magamhoz. Hogyha az ős gyökerekhez nyúlnánk vissza, kicsit ilyen afrikai, vannak benne harcművészeti elemek, ütések, rúgások, lehet lágy és finom, és ugyanakkor azt a harcias, férfias ént is elő lehet csalogatni a NIA-n keresztül. 18 ember, teljesen különböző személyiség, de lehet az 68 is. Ami nagyon közös bennük, az a mozgás öröme. Nagyon jó, hogy a NIA-ban van néhány alaplépés, de az könnyen megtanulható. Sokkal fontosabb az, hogy te, mint ember, mit viszel bele a táncba, mit érzel, hogyan gondolkozol, hogyan mozogsz. Egy meditációt jelent számomra a NIA, és miközben mozgok, aközben meditálok. Mozgás mindenek előtt, új barátságok, nagyon sok, rendszeresség, ami az én életemben azért hiányzott, legfőképpen szabadság, és ennek az öröme. Egyetlen olyan embert sem ismerek, akinek eddig nem jött volna be. Aki egyszer kipróbálta, az más sem mondta, hogy ez a csúcsok csúcsa. Formálja a nőiességet, a lelket és a testet egyaránt. Nekem a NIA találkozást jelent, találkozást magammal, olyan részeimmel, amikkel ritkán szoktam beszélgetni. Kapcsolatba kerülök éggel és földdel, és megérzem, hogy én kötöm össze a kettőt. Én nem régóta niázom, kb. Egy hónapja, de úgy érzem, hogy egy részem hazaérkezett volna. Annyira bensőséges és annyira szuper mozgás. Nem csak fizikailag nyújt, hanem úgy érzem, hogy így emberileg is, vagy spirituálisan is tölt. Például rossz kedvem van otthon, akkor férjem elküld, úgy megyek haza lebegve, egyszerűen egy csodás érzéssel rögtön. Az első percben kiürül a fejem. Sikerül felszabadítania olyan pozitív energiákat és életérzéseket, amitől utána minden sokkal-sokkal jobb lesz. Azon kívül, hogy az Enikő a NIA órát megtartja, az ő személyisége és nagyon sokat vet alatba, mert mindenkit arra bíztat, hogy nincs semmi, amit nem jól csinálunk, minden úgy jó, ahogy van, nincsenek elvárások. Egyszerűen csak táncolj és érezd jól magad. Olyan energiákat ismersz meg, amelyekről eddig nem is tudtál. Segít felfedezni saját magamat, egyre inkább szeretem a testemet, és így egyre inkább tudom szeretni a környezetemet. Megismertem és megszerettem azt, aki vagyok.